Üdvözlök mindenkit, ma megnézzük, hogy hogyan is néz ki egy egészséges emberi személyiség, és hogyan is néz ki ez egy narcisztikus személyiségzavarosnál. A személyiség az adott személynek a gondolkodásmódját, az érzelmeit, a viselkedését, motivációit foglalja magában, amelyek idővel stabilizálódnak és meghatározzák, hogy hogyan viszonyul valaki a környezetéhez, és természetesen más emberekhez. A személyiség felépítése és a fejlődése az egy folyamatos folyamat, ami az élet során alakul ki, és ezek mind a genetikai, mind pedig a környezeti hatások nagyon fontos szerepet játszanak benne. Nézzük meg akkor a személyiségnek a felépítését. Az emberi személyiség az különböző összetevőkből áll, amelyek közösen alakítják az egyén viselkedését, életszemléletét, és akkor megnézzük, hogy mik ezek. Először is ott van a temperamentum. Ez az a biológiai alapú érzelmi és viselkedési tendencia, amely már csecsemőkorban megjelenik. A temperamentum határozza meg, hogy valaki milyen gyorsan reagál a környezeti ingerekre, mennyire aktív, hogyan birkózik meg a stresszel. Nyilván mindenki ismer a környezetében biztosan olyan személyt, aki temperamentumos, és olyat is, aki nem az. Megyünk a következőre, karakter. A karakter az adott személy erkölcsi, etikai és viselkedési vonásait foglalja magában, amelyek fokozatosan alakulnak ki a szocializáció során. Tehát a karakter az segíti az egyént abban, hogy hogyan viselkedjen másokkal szemben, milyen értékeket tartson fontosnak, mik legyenek a prioritásai, hogyan kezelje a társadalmi normákat. Megyünk a következőre, kognitív folyamatok, ezek magukban foglalják az egyén gondolkodásmódját, az ítélő képességét, probléma megoldó képességeit, valamint a memóriát és a figyelmet. Kognitív folyamatok rendkívül fontos szerepet játszanak abban, hogyan értelmezzük a világot, hogyan hozunk különféle döntéseket. Menjünk a következőre, érzelmi vonások. Az érzelmi vonások az adott személy általános hangulati állapotait, érzelmi reakcióit és stabilitását foglalják magában. Ide tartozik az, hogy például, hogy valaki mennyire optimista, vagy valaki mennyire pessimista, mennyire képes empátiára, hogyan birkózik meg az érzelmi stresszel. Következő pedig a motivációk. A motivációk azok a belső hajtóerők, amelyek irányítják az adott személy viselkedését. Ezek lehetnek biológiai, éhség, szomjúság, és lehetnek pszichológiai, önmegvalósítási vágy, önértékelés, vagy lehetnek még társadalmi, például a társas kapcsolatok iránt igény, mennyire van igénye erre valakinek. Megnézzük akkor most az egészséges személyiség kialakulását. Egészséges személyiség kialakulása az egy összetett folyamat, amely a genetikai alapok és a környezeti hatások kölcsönhatásán alapul, és akkor most megnézzünk néhány kulcsfontosságú tényezőt, ugyanis fejlődik egy egészséges személyiség, ott van mindenek előtt a biztonságos kötődés, tehát az első életévekben kialakuló kötődési mintázatok, azok kulcsfontosságúak, az érzelmi biztonság, amit egy csecsemő a szüleitől kap, az alapvető, a stabil és egészséges személyiségfejlődés szempontjából. Azt szokták erre mondani, hogy az első 3 életévben kulcsfontosságú, hogy a gyermek az 3 dolgot megkapjon. Mi ez a 3 dolog, amit kulcsfontosságú? A biztonság, a feltétel nélküli szeretet és az állandóság. A következő a pozitív szocializáció, tehát a társas kapcsolatok, a megfelelő szocializáció, ezek szintén kulcs szerepet játszanak. Az egészséges személyiséghez ugyanis szükséges a társas normák, az értékek, az elvárásoknak az elsajátítása, valamint természetesen a pozitív interpersonális készségek kialakulása. Tehát a környezet, amiben a szocializáció történik, az rendkívül fontos. Mondjuk a következőre, itt az önazonosság, identitás és önbecsülés. Az egészséges személyiség az szintén magában foglalja az egyén saját magáról alkotott, pozitív, viszont nagyon fontos, hogy reális énképet. Tehát az önazonosság érzését és a stabil önbecsülést. Az önelfogadás és a pozitív önértékelés az segít az adott személyt abban, hogy sikeresen megbirkózzon az életben felmerülő különböző kihívásokkal. Következő a rugalmasság és az adaptáció. Az egészséges személyiségnek nagyon fontos eleme a rugalmasság és a változó körülményekhez való adaptációs képesség. Ez pedig magában foglalja itt a stresszkezelést, a probléma megoldó képességet, és természetesen az új helyzetekhez való alkalmazkodási képességet.
Megnézzük akkor még itt egy kicsit, mielőtt a narcisztikusra térünk, hogy ez hogyan is néz ki náluk, a személyiségfejlődés történeti perspektíváját. A személyiségfejlődés története a pszichológia és a filozófia fejlődésével párhuzamosan alakult ki, és akkor itt volt néhány nagyon fontos mérföldkő, amiről érdemes beszélni. Tehát ott voltak már a korai filozófiai gondolatok, filozófusok, Szokratész, Platón, Arisztotelész, ezek alkoztak az emberi természet és a személyiségnek a kérdéseivel, tehát ezek a gondolkodók leginkább az erkölcs, az erények és a tudás fontosságát hangsúlyozták az emberi élet és a személyiség kialakulásában. Aztán jött a pszichoanalitikus megközelítés, mindenki ismeri Sigmund Freud, 19. század végén és a 20. század elején kidolgozta a pszichoanalitikus elméletet, amely a tudattalan folyamatokra, a korai gyermekkor élményeire és az ösztönök szerepére összpontosított a személyiség kialakulásában. Meg kell említenünk a humanisztikus pszichológiát, a 20. század közepén olyan szakemberek, mint Carl Rogers, Abraham Maslow a humanisztikus pszichológia keretében az önmegvalósításra és az emberi potenciálra helyezték a hangsúlyt, ők az egészséges személyiséget, az önelfogadás, az empátia és az önmegvalósítás szempontjából vizsgálták. Megyünk tovább, kognitív és szociális tanuláselméletek a 20. század második felében. Albert Bandura és más kutatók a kognitív folyamatokat és a társas tanulást hangsúlyozták, ahol a személyiségfejlődés az adott személy és a környezete közötti folyamatos interakciónak az eredménye. Modern megközelítések, hát ma a személyiségkutatás interdisziplináris megközelítést alkalmaz, amely integrálja a genetikai, a neurobiológiai, a pszichológiai és a szociokulturális tényezőket. Tehát az egészséges személyiségfejlődés az multidimenzionális, figyelembe veszi az egyén életének a különböző aspektusait, beleértve ide a társadalmi kapcsolatokat, az érzelmi jólét és a kognitív funkcióknak az integrációját. Tehát összefoglalva az emberi személyiség az egy rendkívül komplex és folyamatosan változó struktúra, amely számos tényező kölcsönhatásából alakul ki. Az egészséges személyiség fejlődése, biztonságos kötődés, pozitív szocializáció, az identitás, hát az önazonosság és a rugalmasság és a folyamatos adaptációjának az eredménye. És akkor most térjünk rá a narcisztikus személyiség kialakulására. Hát a narcisztikus személyiség kialakulása szintén egy nagyon összetett folyamat, amely a genetikai hajlamok és a korai környezeti hatások kölcsönhatásán alapul. Tehát nagyon sokszor elmondtam, itt is elmondom, a gének megtöltik a fegyvert, a család pedig meghúzza a ravaszt. És most végigmegyünk, hogy hogyan is néz ki a személyiség a narcisztikusnál. Ott van ugye a kötődés, narcisztikus személyiségzavar, az gyakran a gyermekkorban kialakuló biztonságos kötődés hiányából fakad, tehát a szülők részéről mutatott következetlen, vagy éppen ez a túlzottan idealizáló, vagy éppen a másik véglet, a devalváló viselkedés, ez hozzájárul egy instabil énkép kialakulásához, ahol a gyermek önértékelése a nagy értékben a külső visszajelzésekre épül. Továbbá ott van az érzelmi biztonság hiánya, így a narcisztikus az védelmi mechanizmusként kifejleszt egy hamis ént, egy grandiózus énképet. Ott van a diszfunkcionális szocializáció, amit meg lehet narcisztikusoknál említeni, tehát a narcisztikusoknak a szocializációja, hát az nagyon gyakran teljesen diszfunkcionális, mivel nem alakul ki bennük a kölcsönös tisztelet és az empátia érzése. Gyermekkorukban lehet, hogy túlzottan dicsérték őket, vagy éppen ellenkezőleg figyelmen kívül hagyták az érzelmi szükségleteiket, ami pedig ahhoz vezethetett, hogy a társas kapcsolataikban másokat eszközként való kezelése vált egy narcisztikusnál megszokottá. A pozitív interpersonális készségek helyett pedig manipulatív vagy kihasználó viselkedési minták alakulhatnak ki náluk. Menjünk itt a következőre a narcisztikusoknál, ez a torzult önazonosság, identitás vagy identitásmag hiánya, nagyon labilis önbecsülésük van. Tehát narcisztikus az torzult önazonossággal rendelkezik, tehát nincs identitásmagja, nagyban függ a külső visszajelzésektől és az elismeréstől, és a narcisztikusoknál megfigyelhető, hogy egy grandiózus, de egy nagyon felszínes énképet tartanak fenn, amely rendkívül sérülékeny, és az önelfogadás helyett az önbecsülésük az ingadozó, és mélyen függ attól, hogy mások azok hogyan látják őket. A narcisztikusoknak a hamis énje az a valóságtól teljesen elrugaszkodott, nem reális énkép.
Megyünk tovább. Egészséges személyiségnél ott van az adaptáció, tehát rugalmasság, narcisztikusoknál viszont nincs rugalmasság, tehát hogy nagyon nehezen alkalmazkodnak változó körülményekhez, különösen ha azok kívást jelentenek az önértékelésük számára. Narcisztikusoknál a rugalmasság hiánya miatt nem képesek hatékonyan kezelni a stresszt, vagy az őket ért különböző kudarcokat, és hajlamosak mereven ragaszkodni a saját elképzeléseikhez, a saját szükségleteikhez, természetesen figyelmen kívül hagyva másokét. Tehát ők az adaptáció helyett inkább védekeznek, vagy elkerülő magatartást tanúsítanak, ha veszélyben érzik a rendkívül sérülékeny énképüket. Ezek a pontok, ezek rávilágítanak arra, hogy míg egy egészséges személyiségfejlődés során az a személy az stabil, és nagyon fontos, hogy egy reális énképet alakít ki, amely rugalmasságot, pozitív társas kapcsolatokat eredményez, addig a narcisztikusoknál megfigyelhetjük, hogy itt a személyiség esetében a fejlődési folyamat során fellépő hiányosságok és torzulások egy nagyon labilis, védekező és másokat kihasználó személyiséget eredményezhetnek. Tehát a narcisztikus személyiségzavar kialakulása során a személyiség fejlődése zavart szenved, ezért is személyiségzavar az elnevezése, ez pedig mélyen gyökerező bizonytalanságot, alacsony önértékelést eredményez, és ezek a fejlődési zavarok, ezek, mint elmondtam, gyakran a korai életévekben tapasztalt érzelmi hiányosságokból, vagy éppen a diszfunkcionális családi környezetből származnak leginkább, vagy természetesen ennek a keverékéből. Tehát mivel az adott személy az nem tud megfelelően egy stabil, pozitív önazonosságot, identitást kialakítani, olyan védekezési mechanizmusok épülnek ki egy narcisztikusnál, amelynek célja ez nagyon törékeny énkép védelme és fenntartása, hiszen ez miatt tudnak funkcionálni a hamis én miatt, ezt pedig mindenáron fenn kell tartaniuk. Narcisztikus védekezési mechanizmusok közé mi az, ami tartozik grandiózus énképnek a kialakítása, ez pedig azt a célt szolgálja, kompenzálja a mélyen rejlő bizonytalanságokat. Narcisztikusok ugyanis, mint tudjuk, folyamatosan külső megerősítést, figyelmet, csodálatot, elismerést keresnek, hogy fenntartsák ezt az önmagukról felállított hamisén, grandiózus énképet. Amikor viszont nem kapják meg a szükséges figyelmet, akkor mi az, amit láthatunk, vagy éppen kritikával szembesülnek, dühössé, frusztráltá válnak, mivel ez fenyegeti a rendkívül ingatag önértékelésüket. Ezek a védekezési mechanizmusok természetesen, ezek hosszú távon diszfunkcionálisak, mivel elidegenítik őket másoktól, akadályozzák a valódi érzelmi intim kapcsolatok kialakítását. Narcisztikus személyiség így állandóan a külső visszajelzésekre támaszkodik, hogy fenntartsa a törékeny önértékelését, ami így egy ördögi kört eredményez. Tehát összefoglalva, a narcisztikusoknál a személyiség fejlődése során egy zavar keletkezett, és ez úgy manifestálódott, hogy narcisztikus védekezési mechanizmusok épültek ki. Ennyit erről a témáról, remélem így mindenki számára érthető volt, hogy hogyan is néz ki egy egészséges emberi személyiség, hogyan fejlődik, és hogyan is néz ki egy torz személyiség, egy személyiségzavar, egy narcisztikus személyiségzavarosnál. Ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon nagyon sok videó van, már közel 400 lett, valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Én ajánlom, hogy a csatornámon ott van a kis keresőfül, oda pedig beírva a különböző kulcs szavakat kidobja azt a videót, amire te éppen kíváncsi vagy.